And wonderful, yesterday we were in Srila Indra Maharaj's celebration. Tegnap voltunk Srila Indra Maharaj ünneplésen. Then this topic came up about really being dedicated to seeing through the trip, the journey back to Krishna. És előjött ez a téma, hogy valaki elkötelezett legyen azon, hogy végiglássa ezt az utat vissza Krishnához. Because usually rainbows aren't as small as this one. Mert általában a szivárvány nem olyan kicsi, mint ez. You have to go a little longer distance in order to get to the pot of gold. Kicsit hosszabb távolságot kell megtenni, hogy elérjük az aranyat a végén. And when we have our Vyas Puja celebration, we try to give recognition to Vaishnavas for continuing on their path to the end of the rainbow. És amikor a Vyasa Puja ünnepség van, akkor szeretjük elismerni azt, hogy a Vaishnavák követik, folytatják az utat, ami a szivárvány végéhez vezet. And inspiring others to keep doing so. És másokat is inspirálnak arra, hogy ezt továbbra is megtegyék. It's actually, usually when someone thinks about a journey is about toil, or it's about something that's difficult, laborious. Hogyha valaki egy utazásra gondol, akkor az általában valami fárasztó, nehéz dolog. Our journey in Krishna consciousness is different. It's not like that. De a Krishna tudatban az út az másmilyen, nem ilyen. Dukkhalayam, Shashvatam, Krishna says that the journeys in this material world are always fraught with difficulty. Krishna azt mondja, hogy ebben az anyagi világban az út az mindig nehézséget tenni. But this journey in Krishna consciousness is as pleasant as you can have it in the material world. De a Krishna tudatban az utazás az olyan örömteli, amilyen csak lehet az anyagi világban. We've got our problems. Megvannak a problémáink. The devotees also complain. Bakták is szoktak panaszkodni. But it only gets worse after this. It doesn't get any better. De ez ennél még csak rosszabb lesz, nem lesz jobb. There's an expression like that in English. Van egy ilyen angol kifejezés. And towards his last days, His Holiness Bhakti Tirtha Maharaj told that to Radhanath Maharaj expressly. És Bhakti Tirtha Maharaj az utolsó napjaiban mondta ezt őszentség Radhanath Maharajnak. When Radhanath Maharaj was sitting beside him and just reading. Mellette ült Radhanath Maharaj és olvasott. And devotees would chant Hare Krishna. Bakták énekelték a Hare Krishnát. So he said, it doesn't get any better than this. Azt mondta, hogy ennél nincs jobb. So for anyone who lets that thought cross their mind, they shouldn't be tricked that it doesn't get any better than this in the material world. Tehát ne érezzük becsapva magunkat, hogy nincs ennél jobb az anyagi világban, mint ez. Sometimes we think, well, we work hard. Some people don't even appreciate what the services that we're doing. Néha azt gondoljuk, hogy keményen dolgozunk, és az emberek nem is értékelik a szolgálatunkat. But it's worse out there. De ott kint sokkal rosszabb. And even sometimes devotees feel hurt or betrayed by own relatives or friends or acquaintances or even disciples or spiritual masters. És néha bakták úgy érzik, hogy becsapták őket, vagy megbántották a saját rokonaik, barátaik, vagy közvetlen, vagy a tanítványaik, vagy lelki tanítómesterük. De ez az anyagi világ. That we're in. Ebben vagyunk. But still a lot of that, it still doesn't get any better than this. De még mindezzel együtt sincs ennél jobb. And if you just sort of think, meditate on Srila Prabhupada as all devotees have experience in doing.
Mint hogyha meditálunk Srila Prabhupádon, és az összes baktának van erről tapasztalata. Then you can just think about it as he's speaking and he's saying, do you think I would like to? Csak gondoljunk arra, hogy ezt mondja, hogy neked hozzád beszél, és azt mondja, hogy gondolod, hogy hazudnék neked. So Prabhupada gave us this very wonderful Krishna consciousness. Prabhupada nekünk adta ezt a nagyon csodálatos Krishna tudatot. Kevala Ananda Kanda, which is really just full of Ananda. Ami tele van Anandában. Or Krishna says, Sukh, full of happiness. Krishna azt mondja, hogy tele van boldogságban. Pratyakshavangamam dharmam, shishukam kartumavyayam. It's a very joyfully performed process. Ez egy örömmel végezhető folyamat. And we have the opportunity, even in this life, we're seeing Krishna, we're seeing what is actually at the end of the rainbow. És lehetőségünk van már ebben az életünkben látni Krishnát, látni, hogy mi van a szigálvány végén. And then when we finish this lifetime, then we have full realization of that. És amikor ennek az életnek vége, akkor teljes megvalósítást érünk el. May have realization in this life, but then it'll be a little different. Lehet, hogy van most is megvalósításod, de az egy kicsit más lesz. So it's such a wonderful thing, and actually to acknowledge Vaishnavas for their commitment is what this day is about. Ez olyan csodálatos dolog, és ez a nap ez arról szól, hogy elismerjük a Vaishnavakat az ő elkötelezettségükkel. That's why I wanted to start with acknowledging such a great Vaishnavi as Kulangana Devidasi. Ezért akartam ezzel kezdeni, hogy elismerek egy ilyen nagy Vaishnavit, mint Kulangana Devidasi. We may do a lot of talking and preaching and building temples, but in the spiritual world, sweets are more important. Nagyon sokat lehet Build temples, beszélni és prédikálni, és templomokat építeni. chant Krishna and eat. Lelkivilágban ott az édességek fontosabbak. And of course yesterday we were speaking about the glories of H.H.Sivarama Swami Maharaj, who he does what is the best thing in the material and spiritual world, which is chanting Hare Krishna and dancing. És tegnap beszéltünk H.H.Sivarama Maharaj dicsőségéről, hogy ő a legjobb dolgot csinálja, ami a legjobb dolog az anyagi és a lelki világban, a Hare Krishna éneklése és a táncolás. It's such an important thing, this dancing and chanting. Az éneklés és táncolás annyira fontos dolog. It's actually our life. Ez az életünk. And the try is saying that Vaishnava, if you don't dance and chant, you go to Vaikuntha. Az ácsárik azt mondják, hogy ha nem énekelsz és nem táncolsz, akkor Vaikunthára mész. And if you just chant, you still go to Vaikuntha. Ha csak énekelsz, még mindig Vaikunthára mész. If your feet stay still, you have to have a good excuse. Like Srila Prabhupada was very elderly. Hogyha a lábad egy helyben marad, akkor nagyon jó kifogásod kell, hogy legyen, mint amikor Srila Prabhupada nagyon idős volt már. We see Chandramani Maharaj, his feet just really start moving. Mint ahogy látjátok Chandramani Maharajot, hogy csak megmozdulnak a lábai. So in the spiritual world, the cowherd boys dance, the gopis dance, the peacocks dance, the birds dance. A lelki világban a tehénpásztor fiúk táncolnak, a gopik táncolnak, a pávák táncolnak, a madarak is táncolnak. The vines dance, the trees dance, everything dances. A fák is táncolnak, a kúszónövények, minden táncol. So there's no one stays still. Senki nem marad egy helyben. Because the nature of this type of prema is that you can't keep still. Mert ennek a fajta prémának az a természet, hogy nem tudsz egy helyben maradni. And Vaikuntha, you can have prema to Lord Narayan and stay in one place. A Vaikuntán lehet, hogy van prémád az Úr Narayan iránt, és egy helyben tudsz maradni. But in Vrindavan, it's not like that. A Vrindávonban ez nem így van. Even the mountains, they melt. Még a hegyek is mozognak. They melt and they start to flow. Elolvadnak és folynak. And that's
That's the nature of or the influence of Krishna consciousness. Ez a Krishna tudatnak a befolyása, a természet.